Üdvözlöm a hallgatókat, ez a Hacktify Podcast második évadjának harmadik epizódja. Mai témánk interjú egy etikus hackerrel. Én Mészáros Csaba vagyok, a Hacktify International Kft. Társ ügyvezetője, és vendégem Csermák Szabolcs, etikus hacker. Sziasztok! Podcastunkat a Vodafone sokszínű tartalmakat népszerűsítő programja, a Podcast Pioneers támogatja. Kérlek Szabolcs, egy percben mutatkozz be, mit kell rólad tudni, és honnan indul a IT security életed. Kicsit tartok tőle, hogy kicsit hosszabb lesz ez, mint egy perc, de akkor tényleg korlátozódjunk az IT security életemre. Hát az gyakorlatilag ilyen 20 éves koromra datálható vissza. Én alapvetően szoftverfejlesztő mérnök vagyok, akkoriban még az eltére jártam progmat szakra, és az egyik évfolyam társammal kitaláltuk, hogy csinálunk egy bizniszt. Nagyon sok tárhelyre lett volna szükségünk, ahhoz egy webshop volt, sok képet, videót kellett feltölteni hozzá, akkoriban a tárhely az Aranyárban ment még, és ezért az a döntés született, hogy hát rakjunk be mi egy szervert, mennyivel jobb lesz az egész történet, és elkezdtünk így működni, gondolván fiatal egyetemistaként, hogy mi aztán rohadtul értünk a szerverüzemeltetéshez, majd viszonylag gyorsan kiderült, hogy nem annyira. Tehát amikor az első problémák jöttek, hogy az összes nálunk tárolt weboldalt defészelték, és megjelent rajta egy brazil halálfejes zászló, és mindent letöröltek, akkor hát megijedtünk, visszaállítottuk mentésből, aztán másnap is, meg harmadnap is, és akkor így ment egy darabig, amíg meg nem mondták a támadók, de akkor kezdett el igazából érdekelni ez, hogy mit is lehetne kezdeni ezzel, hogy tudnak bejönni egyáltalán, hogy lehetne megnézni azt, hogy hol van a rés a pajzson. Aztán ez egy kicsit így alább is hagyott egészen odáig, míg rá egy néhány hónapra jött egy levél a BRFK-tól, hogy a mi szerverünkről, mi IP-nkről törtek föl valami nagyobb szervezetet, tehát gyakorlatilag ugródeszkának használták ezt a szervert, és akkor már nagyon, nagyon fájt ez a szög, ami a talpamba állt, és elkezdett érdekelni az IT security, majd Győrben, átadtam az eltérő Győrbe, ott fejeztem be a diplomát, ott hozott össze a sors még Páncél Zolival, aki ugye a Silent Signalnak egy alapító tagja, és én őt kértem meg akkor még, hogy nézzem már erre a szerverre, hogy mi a franc van ezzel, hogy tudnak bejönni, és gyakorlatilag azt szoktam mondani, hogy ott is látott lyukat, ahova nem is nézett. Tehát tényleg egy ilyen igazi általánosi ló volt a szerver, de hogy az adott egy olyan lökés, és láttam azt, hogy nagyjából ő mit néz meg, hogy működik, hogy elkezdtem ezzel egy kicsit foglalkozni, és utána ez még ugye fejlesztői pályafutás alatt, egy fejlesztői vállalkozásban jó volt arra, hogy ügyfeleket szerezzek. Van egy olyan ügyfelem a mai napig egyébként, akinek csináltam már több rendszert, aki úgy jött oda, hogy kért ajánlatot, adtam neki egy ajánlatot, azt mondta, hogy ennek a rendszernek olyan biztonságosnak kell lenni, mint a másik rendszere, mert itt aztán ügyféladatok, mert minden van benne. Kértem tőle akkor egy szóbeli engedélyt, hogy hadd nézzek rá arra a másik rendszerre, és akkor másnapra átküldtem, nem tudom, 10 000 ügyfeladatot neki, hogy szerintem ezek kinyerhetők azért a rendszerből, és így meg tudtam nyerni nyilván ezt a kvázi tendert, úgyhogy ilyen szempontból tök jó volt, de aztán annyira beszippadott az IT security, hogy már ezt tekintem a főcsapásnak, és ezzel foglalkozok, ez ami érdekel. A fejlesztést azt meg azért amennyire lehet, azt letettem, tehát csak olyan melókat vállalok el, amitől az egységsugorú fejlesztő az sikítva elfut, mert nem szereti ezt megcsinálni, nem tudja megcsinálni. Olyan gondolkodás kell hozzá, olyan kreativitás, amit egyébként mondjuk a hackelésben pláne ki lehet élni. És szerinted ez így ijesztő így az emberek számára, ha ezt a hacker szót hallják, vagy most ez már kezd így elfogadottabb lenni, vagy inkább IT biztonsági szakembert szoktad használni? Én azért nem használom az IT biztonsági szakembert, mert az kicsit olyan öltönyösnek tűnik, vagy nem tudom. Valakinek azt mondod, hogy IT biztonsági szakember vagyok, akkor azt mondja, hogy jó, rendben, én meg nem tudom, marketing asszisztens, de hogyha valakinek azt mondod, hogy etikus hacker vagyok, vagy hacker vagyok, akkor az úgy megakad egy kicsit, akkor úgy mélyebbre tud menni, és akkor el tud indulni egy beszélgetés, hogy mit csinálsz te, hogy hacker vagy, ne szórakozz már. De tényleg az vagyok, de nem a rossz fiú, hanem én, aki megvédi a többieket. És akkor meglepődnek, hogy nem fekete csukja van a fejeden? Igen, kérdezzük, hogy ez így legális, meg tényleg van-e ilyen, de egyébként, ahogy mondtam itt az felvétel előtt, hogy egy kicsit erre így rá is lehet játszani, és igazából valamikor így félnek az embertől, hogy ha most beengedjünk a hálózatra, vagy nem, de hát ezt már el lehet poénkodni utána, hogy meg hát nyilván ezt mindenkinek elmondom, hogy
nem fogok semmi olyat csinálni, mert nincsen felhatalmazásom, tehát etikus hackerként törvényi jogi kötelezettségeim vannak, meg hát az etika is ugye ahhoz köt, hogy az ember ne nézze meg olyan rendszert, amire nem kérték meg, hogy megnézze. És akkor így főként így a sérülékenységvizsgálatokkal, behatolástesztekkel, tudatosító kampányokkal foglalkozol? Egyedül szoktál dolgozni, vagy így csapatban? Ez úgy indult, hogy egyedül dolgoztam, abszolút, és a Covid hozott egy nagy áttörést érdekes módon, tehát amikor a Covid berobbant, és az ember azt érzékelte, hogy minden megállt gyakorlatilag, hát komolyan én spamet se kaptam, valószínűleg akkor álltak át arra a módszer, hogy akkor most a maszkot kezdjük el szkemmelni majd. Szóval akkor volt egy hónapig egy nagy nihil, és utána rengeteg megkeresés bejött, hogy penteszteljünk. Tehát 1,5-2 évig 4-5 alvállalkozóval kellett folyamatosan együtt dolgozni. Az egy nagyon jó és nagyon sűrű időszak volt ilyen szempontból, és kialakult egy olyan csapat, hogyha van egy olyan meló, amit gyorsan kell, hirtelen kell, vagy esetleg több meló összetorlódik, akkor tudok rájuk számítani, és tudom azt mondani, hogy srácok, most itt lenne valaki, ki az, akinek van kapacitása, ki az, aki bele tud szállni ebbe a dologba. Úgyhogy a csapat létszám az gyakorlatilag változó ilyen szempontból az 1 és az 5 fő között. És tudjuk rólad, hogy van egy YouTube csatornád is, az egy hacker naplója, valamint a Hack és Lángos podcastban is szerepelsz. Így hogy látod, hogy ezek így segítik a munkádat, ott is így szakmailag pluszban kibővülsz, vagy tényleg ezt ilyen tudás átadásnak használod? Kezdjük a csatornával, mert ugye az első és kiindulási pont. Én annak idején blogot írtam. Azt tudtam már, hogy az fontos, hogy rendszeresség legyen benne, tehát legyen minden héten egy blogbejegyzés. Viszont egy blogbejegyzést megírni, az nekem mindig nagyon macerás volt, és azt gondoltam, hogy eltökölök, nem tudom, 2 órát, és nem lesz jó, és átírom, és most hozlátogatott, vagy nem. És eljött egy téli időszak, ugye karácsony, amikor úgy voltam el, hogy januárban nem akarok már blogot írni, és egy hirtelen ötlettől vezérelve azt gondoltam, hogy hát akkor csináljunk videót. Amit tényleg ez a full amatőr volt az elején, tehát rossz kamerával, rossz mikrofonnal, a rossz mikrofon be se volt dugva a telefonba ráadásul, vagy nem volt kiválasztva, tehát ilyen tényleg halmozott a hátrányos helyzettel indult az egész történet, azzal a céllal egyébként, hogy ez egy marketing csatorna legyen. Megismerjenek az emberek, tudják azt, hogy ki vagyok én, hogy mivel foglalkozok, mi az etikus hacker, mit csinál az etikus hacker, mire kell odafigyelni esetleg. Ebből indult az egész történet, és igen, ennek volt anyagi haszna is, olyan szempontból, tehát a feleségem mindig, hát mondjuk úgy, hogy csodálkozva nézett és szitkozódott, hogy miért szúrsz el minden szerda vagy csütörtök estét azzal, hogy forgatsz és csinálod, és semmi haszna nincsen, nem YouTube milliómos akarok lenni, meg influencer, tehát ez nem arról szól, ez egy nis téma, ez egy csatorna. És egyszer mentünk együtt kocsival, akkor nem tudom, ilyen 1,5-2 éve ment a csatorna, és akkor indítottam a mentor képzésemet, és előző nap ment ki egy videó, hogy indul egy ilyen etikus hacker program, mentorprogram, akit érdekel ez a szakma, az jelentkezzen, és vannak leforgatott tananyagok rá, és gyakorlatilag mentünk be a városba, folyamatosan csörgött a telefon, hogy hol lehet jelentkezni, hol kell fizetni, stb. És akkor tudtam azt mondani, most már kihúzom magamat, hogy na tessék, itt van az, hogy én miért szúrok el minden szerda estét mondjuk 1,5 éve, mert ilyen hatása tud lenni. Vagy volt olyan pentest, ahol nagyobb cégeket is megkértek, hogy adjanak ajánlatot, végül mégis én kerültem oda, hogy kiválasztottak, és akkor megkérdeztem, hogy úristen, ilyen cégek vannak, hogy akkor miért engem? Akkor az volt erre a válasz, hogy hát a te csatornádat nézzük, és benned bízunk. Tehát mindenféleképpen marketing szempontból ez egy jó döntés volt, hogy ebbe az irányba elindultam. Mára ez átalakult azért olyan szempontból, hogy szeretem is csinálni, szeretem a tudást átadni, és tudok vele tanulni is. Tehát amikor van egy olyan téma, amit érdekesnek tartok, akkor az ember, hogyha arról akar csinálni, akar egy 10 perces videót, azért utána fogsz olvasni egy kicsit mélyebben. Utána mész egy kicsit jobban, hogy véletlenül sem mondjál nagy hülyeséget. Ez elég sokat hozzá tud adni egyébként ahhoz, hogy egy kicsit mindig képbe legyek. A Hack és Lángosnál meg pláne, mert amit én korábban nem csináltam, mert nem volt újra szükségem, hogy mondjuk heti szinten nézzem meg az IT security híreket, az most itt azért előjön, mert azért nyilván fel kell készülni azokra az adásokra. Úgyhogy mindenféleképpen azt gondolom, hogy ez számomra is előnyös tudásilag is, meg más szempontból is. Így említetted ezt a mentorprogramot, ezt így a videók közben eszméltél rá, hogy kevés, meg a munkát közben, hogy kevés az ilyen
kiberbiztonsági szakember, és nincs megfelelő képzés Magyarországon, vagy ezt így magadtól találtad ki, vagy más is javasolta, hogy... Ezt javasolták, tehát én abszolút nem akartam ebbe az irányba elmenni, nem akartam oktató videót csinálni, és a Mándor Milán keresett még meg a Minden Akadémiáról, hogy kérjenek egy ilyen képzést, csináljuk meg. És akkor ugye ez a sima képzés volt, még tehát a mentorálás nélküli, amit elkészítettünk, és ha már ugye ott volt nála, akkor ugye miért ne csináljam, úgy szerződtünk, hogy ezt saját felületre is kitehetem. És akkor kiraktam magamhoz is, és akkor döbbentem rá, hogy úristen, hát erre tényleg azért van igény. Így történt, ez tényleg teljesen ilyen ad-hoc volt, hogy megkértem, hogy nem, jó, csináljuk meg, mi baj lehet, és tök jó dolog jött ki belőle. Egyébként meg utána folyamatosan azt hallom, látom, hogy igen, ezre tényleg van érdeklődés, sőt most miután így már tudok saját nevelésű hackerpalántákkal mondjuk együtt dolgozni, hogyha van olyan meló. Viszont, hogyha van fejlesztés, akkor fejlesztőt meg baromi nehéz találni, ezért most van egy ilyen elképzelésem is, hogy lehet, hogy kéne csinálni egy ilyen nagyon alapszintű kis fejlesztői tananyagot, és ezt így egy élőbe karácsony előtt elhintettem, és nem tudom, hányan írtak rám, hogy ez nagyon, nagyon jó is kéne. Úgyhogy benne van ez is a pakliban még, hogy csináljak egy ilyet. Erre statisztikád van, hogy hány hacker végzett így ezeket a tanfolyamokon nálad? Tudsz ilyen számot? Most fejből nem tudok neked számot mondani. Nagyon sztoasztikus, tehát amikor jön több jelentkezés egyszerre, és miután ez nem egy olyan tanfolyam, ami úgymond keretek közül lenne szorítva, hogy már pedig minden héten van egy anyag, és csináld meg, hanem ez teljesen rád van bízva, és valaki ledarálja 2 hónap alatt, valaki meg nem tudom, 3 évre elhúzza, mert közben születik 2 gyereke, meg munkahelyet vált, meg mindenféle élethelyzet van. Ezért nehéz ezt megmondani, de gyakorlatilag rendszeresen vannak új hallgatók úgy is, hogy nem tudom, most már egy éve semmilyen hirdetés nem fut rá, nem is említettem meg, de így rátalálnak. Mindig aktualizálni kéne egyébként a tananyagot, tehát én azt látom, hogy mindig változik annyit a világ, hogy kéne rajta egy kicsit aktualizálni, és azért inkább nem is hirdetem, de igen, tehát van jelentkező rá. Említették, hogy a fő profilod az a sérülékenység vizsgálatok elvégzése. Én inkább a pentestet mondanám. A sérülékenység vizsgálatot azt annyira nem kedvelem, tehát az nekem egy kicsit teoretikus részlet az, hogy most lefutatok egy szkent, vagy megnézek egy pár dolgot, és azt mondom, hogy hát itt valami lehet, nem biztos, hogy van. Ugye egyszer még a kocsis Tomival beszélgettünk, Sárkival, és akkor jött az a hasonlat, hogy ha te sérülékenységvizsgálatot végzel, akkor mondjuk van egy ház, és látod azt, hogy résnyire nyitva van az ajtó. Akkor sérülékenységvizsgálatként ezt már jelentett, hogy hopp, ott nyitva van az ajtó. Pentestként ezt nem teszed meg, hanem pentestként odamész, megpróbálod berúgni az ajtót, de lehet, hogy benn van 2 pitbull, aki szét fog szedni, és nem jutsz be. Innentől kezdve pentestnél ez, hát mondjuk úgy, hogy nem találat, hiszen nem tudtál végül is elvinni semmit a házból, sérülékenységvizsgálatból teoretikusan be tudsz menni, de nem látod, hogy mi van a pitbullokkal. És akkor innen jön a kérdés, hogy mit szeretsz így a pentestben, a behatolás tesztben? Hát azt, amikor összeállnak a morzsák kenyérje a végén. Mindig elmondom azt, hogy maga a pentestnek a folyamata az mondjuk 80%-ban dögunalom tud lenni. Tehát amíg azokat a lépéseket megteszed, hogy az egész rendszert feltérképezd, hogy lefuttass esetleg egy pár automata túlt, ami segíthet, nem szabad rájuk támaszkodni teljes mértékben, de tud segíteni, és próbálod összerakni a fejedben, hogy mi történik igazából, az nem egy intuitív és nem egy túl izgalmas történet, de hogyha találsz már egy pici fogást rajta, és elkezded azt tekergetni, azt nézni jobbról-balról, és az ilyen apró hülyeségeket össze tudod fűzni egy olyan láncán, amiből ki tudsz vitelezni egy sikeres támadást, na az egy nagyon izgalmas dolog, és akkor az tényleg úgy tud lenni, hogy az ember még hajnal 3-kor, 4-kor is ül a gép előtt, és esik ki a szemed, de hogy annyira össze akarja rakni azt az exploitot, meg azt a támadási láncot, hogy az beszippant, azt imádom. Itt tudsz említeni olyan sérülékenységet, amelynek a megtalálására büszke vagy, és már beszélhetsz róla? Cég említése nélkül tudok beszélni. 2 olyan van, ami eszembe jut. Az egyik egy IT security céget vizsgáltam néhány évvel ezelőtt, az ő terméküket, és ott bár a termék tök jó volt, de sikerült egyébként bejuttatni egy exploitot az ügyfélszolgálati rendszerbe. Semmi extra egyébként, tehát egy JavaScript-es, egy XSS sérülékenység volt, blind XSS, beküldtem egy hibajegyet,
ilyen végső próbálkozásként, hogy hátra lesz valami, és nem tudom, egy napról rá jött vissza ugye a jelzés, hogy hoppá, ez a script ez lefutott, és onnantól kezdve, akár egy B-fel ugye ezt meg lehetett ismételni, és a belső hálózaton lehetett onnan már portszkennelni, és minden egyebet csinálni. Az tök jó volt, ezt élveztem. Illetve volt egy másik rendszer, ahol érzékeny adatokkal dolgoznak. Ott találtunk, azon többen dolgoztunk azon a projekten, 3-an, találtunk egy csomó apró hülyeséget, ami önmagából véve, hát ilyen info vagy low prio, tehát hogy igazából van, de nem tudsz vele mit csinálni, de hogy 2 ilyen álmatlan éjszaka után addig tudtam csavargatni a dolgokat, míg kijött belőle egy olyan lánc, hogy gyakorlatilag egy akármilyen feladóval, beküldött e-maillel tudtam elérni olyan működést, hogy a rendszer a háttérbe kreált egy adminisztrátori jogú felhasználót. Ezeket imádom. Tehát amikor tényleg a semmiből tudsz összerakni egy olyan láncolatot, aminek a végén van egy kritikus hiba, az úgy az embernek megveregeti a vállát, hogy na, ez jó volt. Jó, köszi, hogy ezeket említetted. Ugye mi korábban a csatornáddal kapcsolatban már beszéltünk, meg akkor találkoztál először így talán a Hacktify platformmal, ami egy ilyen bug bounty platform. Meg tudod említeni, hogy miért kezdtél el így bug bounty-val is foglalkozni szabadidődben, gondolom, mert így a céges megbízások mellett nincs annyi időd rá, és hogy nem tudom, esetleg így mi szerinted a bug bounty-knak az előnye, milyen volt így a platform? Igen, tehát azt tudni kell rólam, hogy nagyon-nagyon ritkán bug bounty-zok. De amikor bug bounty-zok, akkor élvezem. Ugye az ember, hogyha követ külföldi youtubereket is, akár ugye Stök ott van, aki bountyzik, akkor az ember mindig föléled egy kicsit a vágy, hogy ezt tök jó lenne csinálni, meg itt igazából ugye megvan a fehér kártyád mindenhova, tehát regisztrálsz, és akkor ezeket a rendszereket hackelheted, ez tök jó lehet. Plusz vannak olyan srácok mondjuk a csapatban, Patrikot tudnám itt említeni, aki évek óta bug bountyzik, és nagyon jó eredményekkel, nagyon jó gondolkodásmódja van ehhez a srácnak, meg egy hatalmas túlcsénye, amit már fölépített, és ezek adják mindig a motivációt, hogy basszus, ez tök jó, és ezzel lehetne foglalkozni, és valószínűleg, hogy rohadt sok időm lenne, akkor foglalkoznék is vele, vagy olyan időszakom lenne, hogy na most nincs melóm, és kéne bevétel, akkor biztos, hogy elkezdenék vele foglalkozni. Én próbálkoztam elején ugye nagy nemzetközi szájtokon, Bugcrowd, HackerOne, nyilván ott esélyem nem volt, tehát azzal az idővel, amit én el tudok fordítani, hát addigra az indiaiak leuralták ott a terepet, és akkor jött képbe ugye a Hacktify nálam, ami tök szimpatikus volt, hogy nincsen rajta tumultus. És ott volt rögtön egy program, amire mondtam, hogy jó, akkor ezt nézzük meg, és abban találtam is hibát, tehát az egy sikerélményt tudott adni rögtön, hogy nem tudom, 100 000 hacker között kell kitűnni csak egy kisebb csoportban. Nem egyből duplikátum volt, hanem... Így van. És ami nagyon jó meglepetés volt az, hogy jelentettem ezt a hibát, és nem tudom, 2 vagy 3 napon belül gyakorlatilag utalta is a Hacktify ugye az összeget, úgyhogy az egy tök pozitív dolog volt. Tehát én abszolút úgy vagyok vele, hogy ha megint most nekifognék annak, hogy akkor bug bountyzunk, akkor biztos, hogy Hacktify lenne az első, ahol fölmegyek, mert úgy nem szeretek se dolgozni, se bountyzni, hogy nincs sikerélményem, tehát az engem ki tud nyírni teljesen. Azt hogy látod, hogy mit rontanak el leggyakrabban a cégek az IT biztonságban manapság? Melyik részéről beszélünk? Ugye, tehát beszélhetünk a fejlesztésekről, meg beszélhetünk akár üzemeltetésről, akár az emberek képzéséről. Minden 3 helyen vannak hibák. A legjobban, amire talán rálátok, az nyilvánvalóan a technikai része a dolognak, a szoftvereknek a fejlesztése és használata. Ott átalakult már a történet, tehát a régen rengeteg olyan rendszerrel találkoztunk, ahol tényleg olyan ovaszploptenes hibák voltak, low-hanging fruitok, amiket könnyű volt feltárni és kihasználni. Én azt veszem észre, hogy ezek főleg a kicsit komolyabb, akár KKV cégeknél is, ezek a hibák már háttérbe szorultak. Nyilván van egy csomó olyan eszköz is, ami már ezt támogatja, hogy ne kövessenek ilyen hibákat, viszont ami ennek hatására viszont előjön, az a logikai hibák,
Tehát amikor azt mondjuk, hogy persze tök jó, nem tudsz egy SQL-t beküldeni, nem tudsz XSS-t, nem tudsz IDOR-t kihasználni, de hogy egyébként meg a működésben vannak olyan jellegű hibák, mint amit mondtam is, az, hogy beküldesz egy e-mailt, és a háttérben lefut 8 folyamat egymáshoz csatolva, amitől majd lesz egy admin felhasználód. Ezek nagyobb hangsúlyt kapnak most mindig a pentesztek során. Az oktatásban, Evernessben pedig hát hatalmas elmaradás van szerintem. Azt szoktam mondani, hogy gondolj bele abba, hogy tűzvédelmi meg munkavédelmi oktatás az minden évben kötelező. De hogy gyakorlatilag manapság hackerrel többet találkozol, mint tűzzel, és az IT Security Awareness tréningek azok nagyon el vannak felejtve, nem foglalkoznak vele, holott egyébként, hogy csinálsz egy ilyen tréninget a cégeden belül, és én úgy szoktam csinálni, hogy akár van egy egész napos tréning ezzel kapcsolatban, a végén van egy teszt, ezt le tudják fűzni, a tesztek eredményét, le tudják fűzni a névsort, le tudnak fűzni mindent. Innentől kezdve, hogyha bármi breach, akármi történik a cégnél, akkor a GDPR szempontból sem mindegy az, hogy ő tudja azt mondani, hogy bocs, amit tőlünk telt, azt megtettük, mert képeztük az embereket. Így a tudatosításból kapcsolódóan így említetted az elején, így viccesen, hogy mikor így említett, hogy etikus hacker vagy, akkor páran így kikerekítik a szemüket, egy kicsit így félnek. Ezt hogy látod, hogy így Covid óta azért az elfogadottabb, így egyre többet hallanak erről a szakmáról, és egyre jobban tudják, hogy ez miért jó, és ebből következik a kérdés, hogy milyen pozitív hatását látod így az etikus hackeri munkának így cégeknél, vagy hogy ezt egy cég tulajdonosnak említed, akkor ő egyből tudja, hogy ennek milyen hozománya lehet. Tudja, és én azt gondolom, hogy azért a nagyobb cégeknél már nagyobb hangsúlyt is kap ez az egész történet, tehát ott jobban odafigyelnek erre a dologra. A KKV szektor azért mindig azért, meg a mikrok, azok elmaradottak, hogy úgy gondolják, hogy persze értem én, de úgy jön a tipikus kérdés, hogy kinek lehetnék én célpont? Hát most én itt vagyok, nem tudom, Jóska Pista BT-vel, hát ugyan már ki akarna engem feltörni, és akkor mindig el kell mondani, hogy bárki fel akarhat téged törni, mert nem biztos, hogy te leszel pont a célpont, de a te szervered, vagy szájtod, ahogy annak idén 2000-es évek elején a mi szerverünk is, remek ugródeszka lehet ahhoz, hogy onnan valami nagy szervezetet találjanak be, és utána téged fog keresni a rendőrség első körben, a te IP címedről ment az egész történet. Vagy, miután a GDPR bejött, egy kicsit azért ezzel jobban lehet az embereket motiválni arra, főleg, hogyha sok ügyféladat van a rendszerükben, hogy figyelj, a GDPR-tól mindenki fél. Tehát, hogyha nem akarsz adatvédelmi incidenst, akkor nézzük már meg, hogy tényleg nem lehet kiszedni illetéktelenül az adatokat a rendszerből. Lehet, hogy ezt sok helyen megkapod ezt a kérdést, hogy 2-3 olyan tanácsot tudnál adni így a magyar vállalatoknak, még egy 50 fős vállalatról, ha beszélünk, hogy hogyan tud elkerülni kritikus érzékenységeket, mit csináljon, mit tanácsolnál? Ha a sérülékenységről beszélünk, akkor elsősorban nyilván az, hogy patcheljenek mindig mindent, vagy ha valamit nem tudnak patchelni, mert olyan kritikus rendszer, hogy annak 24-ben mennie kell, akkor valahogy nagyon bástyázzák körbe, és nagyon szabályozok le az, hogy honnan elérhető az a rendszer. Tipikus példa ugye a minapról az ESXi Arxos támadás, nekem is volt szerencsém hozzá olyan szempontból, hogy jött olyan megkeresés, hogy letitkosították, és onnan kéne visszaállni. Szerencsére az meg az a verzió volt, amikor elhasalt valami hibán maga az exploit, és maga a VMDK nem lett letitkosítva, de a következő 2 napban jött olyan, ahol már a javított változat futott le, és akkor hát ott kalapkabát. Ott is volt olyan szerver, ami le volt védve, vagy a management interface csak 1 vagy 2 IP-ről lehessen elérni. Ott nem történt probléma, meg volt olyan, amit úgy felejtettek, hogy bárhonnan el lehet érni, hát azt nyilván legyalulták. Tehát a frissítés, a szabályozás mindenféleképpen úgy tűzfal szabályokkal, mint a hozzáférési szintek szabályozásával. Tehát, hogyha a titkárnő hozzáfér a, nem tudom, céges dokumentumokhoz, nem biztos, hogy kell neki engedni azt, hogy ő mondjuk írhassa a dolgokat, és mindenféleképpen a képzés. Tehát, hogy azt tudni kell minden munkavállalónak, hogy ha jön egy e-mail, akkor arra most kattintsak, ne kattintsak, mit csináljuk vele. Nyilvánvalóan technológiai szempontból nagyon sok támadást már ki lehet szűrni, hogy az ember jól csinálja, de az ember az mindig ott lesz benne. Pareto elv kicsit eltol, hogy 80-20-as arányit, most szerintem 90-10-es inkább, hogy a sikeres támadások 90%-áért az a 10%-nyi emberi hiba felel. Jó, és mit tanácsolnál valakinek,
aki etikus hacker szeretne lenni, ezzel szeretne foglalkozni, hol kezdje most Magyarországon? Nyelvtanulással. Bár egyébként hála Istennek, én azt látom, hogy aki most fiatal, és érdeklődik az IT meg a security iránt, és mondjuk középiskolás, nekik nem gond már a nyelv. Tehát ők tényleg érdekli, akkor szívja magába az angolt. Ez a szakmához kell az angol. Ez ilyen egyszerű. Tehát minden, ami új infó van, az angolul fog megjelenni először. Ha azt nem tudod értelmezni, akkor le vagy maradva. Pont. És kell az a fajta attitűd hozzá, hogy akarja a dolgok mögé nézni. De ezt elmondta annak idején szerintem Kevin Mitnick is, meg mindenki, hogy a hacker mentalitás az fontos, és megmondom őszintén, nem tudom, hogy a hacker mentalitás az tanulható-e, vagy nem. Tehát, hogy valakiben nincsen benne az a kényszer, hogy én ezt szét akarom szerelni, és akkor majd itt megnézzük, hogy működik, és meg tudom-e törni, és mi van akkor, hogyha más paramétert küldök be, akkor lehet, hogy egy tök jó alkalmazott lesz, akinek adsz egy checklistát, hogy ezen menj végig, és próbálgass végig, hogy mit tudsz csinálni, de nem lesz olyan hatékony, nem lesz olyan intuitív, és mindazonáltal, hogyha egy ilyen checklistás munkakörben van valaki, akkor szerintem egy fél év alatt ki fog égni. Jó, köszönjük. Ugye minden évben kijönnek különböző ilyen kimutatások, hogy milyen kiberbiztonsági trendeket várnak így ebben az évben, 2023-ban. Te milyen trendeket látsz a szakmában? Igen, ugye évek óta beszélünk a ransomware-ekről. Azt nem látom, hogy az nagyon, nagyon megszűnőben lenne. Tehát az egy jövedelmező történet, az hosszú ideig itt lesz velünk. Megmondom őszintén, olyan hatalmas változásokat nem látok. Tehát amik voltak mondjuk fejlesztői eszközök, amik tudtak segíteni, azok most már elterjedtek. Tehát azok a frameworkök, amik már úgy épülnek föl. Nyilván jó framework is lehet rossz szoftvert írni, de nem jellemző. Amit én látok, és amire szerintem pont az oktatással kapcsolatban is Everness-szel nagy hangsúlyt kéne fektetni, az az, hogy a technológia az fejlődik mindig, tehát egyre több mindent fogunk tudni kiszűrni, főleg itt az AI, amit ugye én is használok előszeretettel saját termékben, tehát azzal jól lehet anomáliákat keresni és szűrni, de az ember marad. Tehát a scamek, az emberi hülyeség kihasználása, az mindig ott lesz a palettán. Jó, köszönöm szépen. Igazából a kérdések végére értünk, ennyit szerettünk volna a hallgatókkal megosztania így rólad, meg az etikus hacker szakmával. Köszönjük szépen, hogy minket hallgattatok. Mészáros Csaba voltam, a Hektifa International Kft. Társ ügyvezetője, és Csermák Szabolcs, az Etikus Hacker Naplója csatorna vezetője, és etikus hacker volt a vendégem. Köszönöm szépen a meghívást. Köszönjük szépen. Sziasztok. Sziasztok.